Okay. Let me read from Psalm 139. Hadd olvassak fel a 139. Zsoltárból. Greetings, everybody. Üdvözlünk mindenkit. Hope you're doing good. Remélem jól vagytok. And you already had your lunch, and it was Már delicious. Édetek és finom volt. Let me be for your health. Váljunk egészségetekre. Okay, so Psalm 139, verse 23. 139. Zsoltár 23-as vers. Just one sentence from this. Csak egy mondatot ebből. Search me, O God, and know my heart. Vizsgálj meg Istenem, ismerd meg szívemet. Okay, search me, God, and know my heart. Vizsgálj meg Istenem, ismerd meg a szívemet. Okay, do you think this is really powerful prayer? Gondolod, hogy ez egy erőteljes ima? Okay, when I think about prayers, what usually people pray, Amikor arról gondolkozok, hogy az emberek általában mit imádkoznak. I mean, like in the world, Mármint a világban. Religious people, random people. Vallásos vagy random emberek. Véletlenszerűen. And usually there's actually endless list of needs and wishes. Rendszerint ilyen vég nélküli listák vannak vágyakról és kívánságokról. You know, and people kind of using God as a vendor machine. Az emberek néha ilyen automataként használják Istent. You know, I just put a coin of prayer. És bedobok egy ilyen imádságélményt. And you give me a cane of blessing or És odaadod az áldásnak a töltsérét, vagy boldogságot. You know, so kind of, but when, if you read this and you think, De ha ezt elolvasod és gondolkozol, and think that this is actually a prayer, gondolkozol azon, hogy ez egy ima, then it seems to be a different prayer than what people usually do. akkor más imának tűnik, mint amit az emberek rendszeresen mondanak. I don't know if you would dare to pray with this prayer yourself. Hogyha mernél magadban így imádkozni. Would you? Will you? Mernél? Because it's actually it's really tough. Mert igazán kemény. If you would really think and understand what you give a free hand for God with this prayer. Ha elgondolkozol és megérted, hogy igazán szabad kezet adsz Istennek ebben az imában. Search me, O God, and know my heart. Vizsgálj meg Istenem, és ismerd meg a szívemet. And please just see or hear or read further. Kérlek, csak nézd meg, olvasd tovább velem. Try me and know my. There's another translation which says, and try and know my worrying thoughts, anxiety, thoughts of anxieties. Próbálj meg és ismerd meg, egy másik fordításban úgy mondja, hogy az én aggódó gondolataimat, vagy az én szorongó gondolataimat. And see if there is any wicked way in me. És nézd meg, hogy van-e ártalmas út bennem. And then lead me in the way everlasting. És aztán vezess engem az örökké valóság I mean, útján. this verse 23-24, it's like kind of loaded. És úgy értem, ez a 23-24. vers, ez telve van. You know, if you think like what may happen after a prayer like this in your life, Elgondolkozom, hogy mi történhet egy ilyen ima után az életedben. you have to be a really courageous person to pray a prayer like this. Akkor nagyon bátor embernek kell lenned ahhoz, hogy egy ilyen imát mondjál. Because whatever it is, but it's not a religious prayer. Mert ez lehet bármi, csak itt nem egy vallásos ima. When you turn to God, Amikor Istenhez fordulsz, and you're kind of surrendering, és igazán csak megadod magad, you know, and you say, és azt mondod, okay, so you have a carte blanche, you have a kind of entrance, you have a key of my life. hogy rendben, oké, itt van a belépőkártya, itt van a kulcs az életemhez. You can come, Jöhetsz, search me. vizsgálj meg, I will not hide myself from nem you. fogom elrejteni magam előled. I actually want you to search, examine me, Igazából szeretném, hogyha megvizsgálnál, hogyha megismernél. and know all the thoughts of anxiety És
Tudnál minden aggódó gondolatról. I want you to know the depth of my heart. Szeretném, hogyha ismernéd a szívemnek a mélységeit. And also, És ugyanakkor please figure out if there is any wickedness in my heart. Vizsgáld meg, hogy van-e bármi ártalmas vagy gonosz dolog a szívemben. Which are actually hiding from the whole world, from the close friends. Ami igazából rejtőzik az egész világ elől, a közeli barátok elől. Even from my family. Még a családom elől is. I don't want them to know this. Nem akarom, hogy tudják ezt. But I want you to know akarom, them. hogy te ismerd ezeket. Because if other people will know those thoughts, Mert hogyha más emberek ismernék ezeket a gondolatokat, most probably they don't know what to do with them. a legvalószínűbb, hogy nem igazán tudnák, mit csináljanak velem. But you know what to do with them. De tudod, hogy mit csinálsz. That's why I want you, God, to search me and try me. Ezért szeretném, hogyha te vizsgálnál és te próbálnál meg. Because then you will do something about this, I'm sure. Mert ezúton te biztos vagyok benne, hogy tennél vele valamit. And here he says, and please lead me. És itt azt mondja, hogy kérlek vezess. You know, after you know everything, miután tudsz mindent, after with my free volition I just open up my life, my heart, my thoughts. Ja, a döntésemmel kinyitom a gondolataimat, kinyitom az életemet. And now lead me És aztán vezess and in the way of everlasting. az örökké valóság útján. You know, when David prays with this prayer, Akkor Dávid imádkozik. he is not asking for more power, Akkor ebben az imában nem több hatalmat kér. not asking for things, for money. Nem dolgokat kér, például pénzt. I mean, did he have problems in his life? Of course. Éppen voltak problémái az életében? Persze. I mean, doesn't matter if he's a king or he's a peasant, who cares? Nem számít, hogy ő egy király vagy egy polgár. Like you have problems in your life. Így is úgy is vannak problémák az életedben. But here, I mean, David as a king, if you're a king, you have bigger problems than just average person has. De Dávidnak, mint királyként nagyobb gondjai vannak, mint egy átlagembernek. Because he had to care for the whole kingdom, for people, for other people. Mert az egész királysággal törődnie kellett más emberekkel. So he's not asking anything else. És nem kér semmi más. You know, he's not asking for the head of his enemies. Nem kéri az ellenségeinek a fejét. Which would be a logical thing to do. Ami egy logikus gondolat lenne. But what he's asking in this verse, in these verses, kér ezekben a versekben, is actually asking for a better relationship with God. Az a jobb kapcsolat Istennel. Think about this. Gondolkodj erről. A person who prays prayer like this, search me, O God, and know my heart. Az ember, aki így imádkozik, hogy vizsgálj meg Istenem, és ismerd meg a szívemet. And get deep into my life, please. És mélyülj el az életemben, kérlek. This person is asking for a better relationship. Ez jobb kapcsolatért imádkozik. It's not a religious thing. Ez nem egy vallásos dolog. It's a prayer that actually longing and thirst for more close relationship with the Creator. Ez egy ima, egy vágyakozás, egy szomjúsága, egy közelebbi kapcsolatra az Alkotóval, a Teremtővel. And so this is the first thing he's actually looking for. Tehát ez az első dolog, amit keres. For a better relationship. Jobb kapcsolat. But there's another thing he's also looking for. De aztán van egy másik dolog, amit keres. For more convictions. Több meggyőződést. Think about this. Gondolkodj erről. I don't know if you like that you have some convictions in your life. Do you like it? Nem tudom, hogy tetszik-e neked, vagy szereted-e, hogy vannak meggyőződéseid az életedben. Do you think about convictions at all? Egyáltalán gondolkodsz a meggyőződésekről? I'm sure you do. Biztos vagyok benne, hogy igen. But do you think about this, that you need more convictions in your life? Gondolsz erre, hogy több meggyőződésre van szükséged az életedben? Have you ever asked actually for more convictions? Kértél-e valaha több meggyőződést? I think this is the more this is the area in our life that we are so really don't care about this. Or not care so much. Ez egy olyan dolog az életünkben, amivel nem törődünk annyit. And this is important to have convictions. És ez fontos, hogy legyenek meggyőződéseink. Because it will determine your life, it will lead your life. Mert meg fogja határozni, vezetni fogja az életedet. In weak moments in your life, it will help you. Az életed gyenge pillanataiban segíteni fog.
convictions will help you to make decisions, hard decisions. És segíteni fog meghozni a nehéz döntéseket. I mean, like when you're about to make a really big decisions in your life. Amikor készülsz egy nagy döntés meghozatalára az I mean, életedben. Life transforming decisions. Életet változtató döntése. What is your foundation? Mi az alapod? Convictions. Meggyőződése. What you really believe deeply in your heart. Amit igazán hiszel mélyen a szívedben. What was proved to you. Ami be lett számodra bizonyítva. You know, and you accepted it and you said, okay, from now on, és azt mondtad, hogy mostantól this is what I really believe and value. ez az, amit igazán hiszek és értékelek. And this is that I don't want to let go in my life. És ez az, amit nem akarok elengedni az életemben. This is what conviction is. Ez a meggyőződés. But have you ever asked for more convictions in your life? De kértél valaha több meggyőződést? Or you're just satisfied that you have 2.5 of them in your life? Vagy meg vagy elégedve azzal a 2,5-lel, ami ott van az életedben. I'm joking, of course you have more. Persze viccelek, több van. But don't you want to grow in this? De nem akarsz ebben növekedni? I'm sure you do. Biztos, hogy ebben But maybe it never came to your mind actually that you actually have to ask for this, you have to look for this. De lehet, hogy sosem jutott eszedbe, hogy ezt kérned kell, hogy ezt keresned kell. I thought like this kind of commonly accepted life didn't satisfy David anymore. Arra gondolok, hogy ez a gyakran vagy általánosan elfogadott élet már nem elégítette meg Dávidot. I mean, his commonly accepted faith Ez also az általánosan elfogadott hit didn't satisfy him anymore. nem elégítette meg már Dávidot. For example, Például, maybe not a perfect example, but lehet, hogy nem a tökéletes példa. I mean, in a couple of months I'm eating a lot of spicy food. Néhány hónapja nagyon sok csípős ételt eszek. And just recently I discovered, És csak most jöttem rá, funny, vicces, I put the same amount of chili pepper in my food, ugyanazt a mennyiségű csilipaprikát teszem a and kajámba, now I discovered it's not enough. de már nem elég. You know, and so like, hey, before it was pretty much enough. És előtte meglehetősen elég volt. It was kind of really, you can feel it. Igazán érezhetted. But now, De most I feel I need more. úgy érzem, hogy többre van szükségem. Not enough. Nem elég. I mean, like, it's just a silly example, I És egy understand. buta példa, megértem. But like, thinking about David, Dávidra thinking gondolva, about just Christian who really have a living faith. keresztényre gondolva, akinek igazán élő hite van. You come to the point Eljutsz arra a pontra in your life when you say, az életedben, amikor azt mondod, awesome, great life I have. hogy nagyszerű életem van. Can I have more? Lehet több. May I have more? Kaphatod Is többet? there more faith adventure? Van több hitbeli kaland? Is there more deeper relationship Van még mélyebb kapcsolat? with my God? Az Istenemmel? With my best ever friend? A legjobb barátommal? Is there anything greater? Van bármi nagyobb? Nagyszerű? Because like already it's not enough for me. Mert most már nem elég nekem. It's awesome life. I'm not Nagyszerű complaining. élet, nem panaszkodom. It's not about like I want something new Nem az van, hogy hát valami újat akarok, and I want to throw out all the great things that I already have. és ki akarok dobni minden nagyszerű dolgot, ami már van. But it's like it's not satisfying me like to stay in the same level. De nem elég meg az, hogy ugyanazon a szinten maradok. When in Ephesians 5:15, Efézus 5:15-ben Paul says, Pál azt he mondja, speaks about walking circumspectly. azt mondja, hogy körültekintően járni. Erről beszél. What he encourages us Arra bátorít minket, to be even more exact in following. hogy pontosabbak legyünk a követésben. Look around Nézz körül. and you have to define for yourself Meg kell határoznod magadat. what actually you're looking for. Mit is keresel igazán? What do you need in your life with God? Mire van szükséged Istennel az életben? I'm trying to say you, Azt próbálom mondani neked, just don't get passive. hogy ne válj passzíve. Don't get just kind of okay with what you have already. Hogy
Ne legyen számodra elég, ne legyen rendben az, ami most van. You know, it's like what you have may be amazing, Amit van, az lehet, hogy ámulatos, but is there greater things de vannak-e nagyszerű dolgok, that God is actually prepared for you personally? amiket Isten személyesen számodra készített el? Are you interested in those things? Érdekelnek ezek a dolgok? This is what I'm talking about. Ez az, amiről beszélek. Deeper relationship, Mélyebb kapcsolat, more amazing, great, brilliant convictions in life. több ámulatos, nagyszerű, zseniális meggyőződés az életben, What changing in life? ami Changes in ami life. megváltoztat az életben. Be more exact in your following of your God, of your Savior. Legyél pontosabb az Istened, a megváltód követésében. You know, it's like is your desire to have fellowship with God and to have it uninterrupted? Van-e vágyad, hogy közösségben legyél az Isteneddel, és hogy ez valami olyasmi legyen, ami nem szakad meg? Maybe you have now your life which has like, you know, and interruptions in your walk with God. Lehet, hogy az életed most olyan, hogy így megy, és vannak ilyen megszakítások az Istennel való kapcsolatodban. You know, seasons. Évszakok. You know, which you can put in words like this: I read my Bible, don't read my Bible, read my Bible. Amiket így tudsz szavakba önteni, hogy olvasom a Biblián, aztán nem olvasom. I pray, I don't pray, I pray. It's like kind imádkozom, aztán nem. really simple what I'm saying actually, Nagyon egyszerű igazából, amit mondok. but I'm sure you understand what I'm talking about. De biztos vagyok benne, hogy érted. Because you're also, you know, disciple of Christ, Mert Krisztus tanítványa, uninterrupted, you know, communication, uninterrupted fellowship. szakadatlan kommunikáció, szakadatlan közösség. You know, I don't know if you ever thought about this, Nem tudom, hogy gondoltál-e valaha erre, but even the smallest disagreement with God, de még a legkisebb egyetlenértés is Istennel, let's say in my heart, mondjuk az én szívemben. if I have the smallest disagreement with my God, Ha a legkisebb egyetlenértés van ott a szívemben Istennel, if I have the smallest issue, a legkisebb probléma, it actually will hurt my relationship with Him. az igazán csak bántani fogja a kapcsolatomat vele. It will hinder my ministry. És be fogja árnyékolni a szolgálatomat. If there's a slightest disagreement, Hogyha a legkisebb egyetlenértés van ott. and I'm not talking about like legalism. És nem a legalizmusról beszélek, a törvényekről. You know, it's not legalism. Nem, ez nem törvénykezés. You know, I'm speaking about living Christianity. Hanem a kereszténység megéléséről. I mean, like, just take your pulse Csak vedd a pulzusod. and just imagine that it would stop for 5 minutes. Csak képzeld el, hogy 5 percre megáll. You know, how you would feel it. Hogy éreznéd magad? I mean, probably you would not feel anything because you would be dead. Valószínűleg semmit nem éreznél, mert meghalnál. I mean, like, why we take it so important, this flow? Miért nagyon fontos számunkra ez az áramlás? And if something happened with my pulse, I'm immediately calling the doctor and searching for help. És amint történik valami a pulzusommal, azonnal hívom a dokit és vizsgálom, hogy egészséges vagyok. I'm already panicking and I'm already saying, oh, trouble, I have issues. Már pánikolok, már generálom a problémámban. And think about life with God. És gondold el az Istennel való életed. It can be like that. Ilyen lehet. You know, and you say like, my God, I don't feel this pulse, I don't feel this relationship with my God. És azt mondod, hogy Uram Isten, nem érzem a pulzust, nem érzem a kapcsolatot Istennel. What should I call? Whom should I call? You Kéne know, hívnom. what kind of doctor should I search for? I mean, Milyen doktort kéne keresnem? you know, I have to do something about Valamit this. tennem kell ezzel. Search me, God, and know my heart. Vizsgálj meg Istenem, és ismerd meg a szívemet. And lead me in the way of everlasting. És vezess az örökké valóság útján. This is your doctor. Ez a te orvosod. This is the way to pray. Ez az út, amit tudsz And I imádkozni. hope you're really having a great day. És remélem, hogy nagyszerű napod van, But after this message, it can be even better, right? de ezután az üzenet után csak még jobb lehet, ugye? And you don't owe me anything És nem tartozol semmivel. for free. Ingyen van. God bless you. Isten